Kedves barvos barátnőim, van itt egy nagyon fontos dolog, amit eddig még nem osztottam meg veletek. Tehát amikor egy ilyen pamut jerseyt varsz, erre van a szálirány, és akkor azt tapasztalod, hogy kihagy a gép. Erre van a száliránya, erre van a vetülék iránya, tehát varrás közben elfordulsz, és azt tapasztalod, hogy kihagyott a gép. Tehát így tudom megmutatni, hogy tehát ott vannak lyukak. Főleg a vetülék irányi varrásnál. Tehát itt is kihagyott, ott is kihagyott. És nem érted a dolgot, mert előtte vartál másik anyagot, mondjuk itt van ez egy vászon, és hogyha ezt a vásznat varrod, akkor semmi probléma nincsen. Anélkül, hogy állítottam volna rajta, varhatom szálirányba, varhatom keresztbe, semmi probléma nincsen, simán varr a gép. Tehát nem érted a dolgot, hogy most mi történt. Ugye ilyenkor kezded el átfűzni, tűt cserélni, cérnát cserélni, anyázni és feladni a varrás tudományát. Na most erre nincs szükség, ugyanis mi itt a probléma? Milyen talpam van fönt? Cikcak talp. Ugye ezt használjuk a legtöbbet, mert hogy ez kényelmes, ha akarunk cikcakozunk, ha akarunk egyenesen varrunk rajta. De egy stretch anyagnál itt már egy olyan mozgás van az anyagban, amit ez a szerencsétlen talp nem tud leszorítani. És ezért nem tud a hurok képződni ott alul. Ugye van egy olyan filmem, hogy képződik a hurok, hogy mi mindentől függ. Itt most per pillanat a talp a hibás. Na most nézzük meg, hogy tudod ezt kiküszöbölni. Lecserélem a talpat sima mezeire, amin csak egyenesen tudok varni. Tehát erre az egyenes varrató, egyszerű talpra. Tehát feltettem a sima mezei talpamat, semmi más nem változtattam rajta. Nem cseréltem tűt, nem fűztem át. Vartam szálirányba, most elfordulok, most vartam ebbe a keresztirányba, vetülék irányba, ki hogy ismeri, tehát ahol jobban stretch, erre jobban stretch. Nézz ide, semmit nem változtattam rajta, a talpat cseréltem ki, és megvarta rendesen. Tehát itt már nem hagyott ki. Na most éppen egy pamut jersey ruhát alakítottam át, és ennek kapcsán jutott eszembe, hogy úristen, ezt még nem mondtam nektek, és hány embernek lehet ez problémája. Úgyhogy, tehát ez a talp, ez azért jobb, mert jobban leszorítja az anyagot. Tehát stretch anyaghoz jobb, hogyha ezt használod, ezt a talpat, és nem a szokásos cikcakot. Egyébként nekem is legtöbbször az van fönt, mert ugye az a legkényelmesebb, az a cikcak talp, de ebben az esetben ez jobb. Úgyhogy ennyi, no stress, lányok, le kell cserélni a talpat. Na nem sokára teszem fel a ruhának az átalakítását is, addig is iratkozzatok fel és kövessetek. Sziasztok!